Üdvözöllek ebben a podcast epizódban, amelyben sokat gondolkodtam, hogy miről legyen szó, de nem jutottam semmire, úgyhogy mindenről is szó lesz egy picit. De előtte jó reggelt kívánok! Egy szuper helyről, ismét Magyarországról. Eredetileg azt terveztem, őszinte leszek hozzátok, hogy megmutatom itt a napfelkeltét. Tényleg ez egy gyönyörű hely, és a helyzet az, hogy elkéstem, úgyhogy a nap már fenn van, úgyhogy ez így mindent átírt, és úgy azt is, amit eredetileg elképzeltem, és a fejemben volt, hogy miről lesz szó ebben a podcast epizódban, azt is felülírtam. És valahogy arra jutottam, hogy jó, ha egyetlen egy dologról beszélhetnék most, amit aktuálisnak érzek, az mi lenne az? És így arra jutottam, hogy arról fogok mesélni nektek, hogy mi az, ami segít előre jutni az életben akkor, amikor azt nem tudod, hogy mi legyen a következő lépés, unsure, bizonytalan vagy, és úgy nem tudod, hogy mit lépj. Ez nagyon egyszerű, hallottad már biztosan, just do it. Ez a csak csináld, és ez mindenre érvényes kapcsolataidban, ha mondjuk egy új kalandra készülsz, egy új bizniszt alapítasz, gyereket vállalsz, nem azt mondom, hogy just do it, mert azért tegyél fel kérdéseket, hogy mit terem neked többet meg ennek a világnak, de úgy összességében arra jutottam, hogy amikor elengeded az összes elvárásodat az élettel kapcsolatban, hogy mi az, aminek meg kell valósulnia, akkor teret nyithatsz annak, hogy mi az, ami megvalósulhat. És nem azt mondom, hogy ne tegyél meg mindent azért, hogy a céljaid megvalósuljanak, inkább azt mondanám, hogy milyen lenne másképpen megvalósítani a céljaidat, mint ahogyan eddig tetted. Amit például én tapasztalok most, az az, hogy a megengedés, hogy mit teremthetek azzal, hogy megengedem például a testemnek a még több relaxációt, mert az elmúlt egy évben szerintem ti is láttátok, hogy nagyon sok tartalom készült, sokan így megdöbbennek, hogy lehet egy év alatt ilyen elérésre szert tenni, vagy hogy jutott el hát nem 18, hogy jutott el most már 1,5 millió ember azt hiszem megtekintés van 1,5 milliónál, szóval, hogy legalább 1,5 millióan néztétek meg az összes videót, ami kim van a folyamat oldalán egy éven belül. Nem rossz. És sokan így döbbennek ezen, hogy ez hogyan lehetséges. Nagyon egyszerű konzisztencia. Tehát, hogy én azt látom, hogy nem az által leszel jobb, és nem azáltal tudod növelni a minőséget az életedben, akár a munkateljesítményedben, akár a választásaidban, akár az életszínvonalad, meg az életminőségedet nem úgy tudod növelni, hogy gondolkozol rajta, hanem hogy az én esetemben mondom a folyamat saját esetét, tartalom, és a több tartalom által lesz jobb a minőség, amit képes vagy kifaragni minden egyes posztolásnál. De ez ugyanúgy igaz, levezethető olyan módon is, hogy gyakorlás. Hogyha elkezdesz valami újat, csináld meg 1000-szer, és csak utána mondd azt, hogy nehéz. Amúgy, ha megcsinálod 1000-szer, utána nem fogod azt mondani, hogy nehéz, mert azokon a pitfallokon, ezt az angolban így szokták mondani, azokon a, hát most nevezzük zsákutcák, tehát felfedezed a zsákutcákat, és az 1000. alkalomnál már éber vagy arra az 500 zsákutcára, hogy ja, ez is egy zsákutca, ez is, és nem mész oda be. És én érdekes módon most nem a külvilágban gyakorlom ezt leginkább, hanem belül, hogy például amikor ítélkeznék, amit csak azért tettem sokszor régen, mert ezt tanultam meg, hogy akkor érvényesülhetek a világban, hogyha elítélek valakit, vagy rosszát teszek valakit, még nem rájöttem arra, hogy nekem egész egyszerűen ez nem működik, ehhez viszont el kellett távolodnom a társadalomtól annyira, hogy mélyebb kérdéseket tehessek fel. Most igazából meg pont azt érzem, hogy na akkor jöhetnek az olyan emberi kapcsolatok, ahol már meg lehet osztani ezt az magamban épülő új világot, most ezt így mondom, ahol már mások az alapok. És ahogy visszajöttem Prágából, ezt is figyeltem meg, hogy ez egy ilyen nagy különbség, amit tapasztalok most, hogy végre nem ítélem magamat el azért, mert nem tudok kapcsolódni egy csomó emberrel. És nem miattuk, nem azért, mert ők rosszak, mert én jó vagyok, hanem mert más a prioritás. És megengedem magamnak azt a luxust is, hogy ezért, hogy ez ne érdekeljen engem. Hogyha a másik mindenáron a legújabb televíziót akarja megvenni, meg mindig a legújabb autót, meg szóval nem érdekelnek a hülyék. Bocsánat, hogy így fogalmazok.
De mégis azt érzem, hogy arra jöttem rá, hogy amikor valamilyen megjegyzés érkezik, vagy valami olyan történik, amit egyáltalán nem értek, hogy miért, rájöttem, hogy meg akartam eddig érteni őket. Még nem rájöttem egy ponton arra, hogy nem lehet megérteni a hülyéket. Szóval mindenhol, ahol arra törekedtetek, hogy megértsétek őket, hajlandók lennétek-e feladni. Nem azért csinálják, hogy megértsük, vagy hogy ők meg legyenek értve, inkább így mondom, hanem azért, mert reakciót szeretnének kiváltani belőled. Szóval egyetlen egy dolog miatt csinálják, hogy reagálj rájuk. De hogy milyen lenne nem abból működni, hogy mit csinál a világ, és állandóan arra reagálni, hanem teremteni a saját életedet. És igen, lehet, hogy ehhez lesznek olyan időszakok, ahol magad kell legyél, ahol egyszerűen nem veheted a külvilágból az információt, mert csak nyomja rád azt a sok zajt, amiben nincs sehol ott egy molekulányit sem a te valódi valóságod. És akkor itt talán kimondanék még egy fontos dolgot, hogy mi a te valódi valóságod, mert tudod, az is a Just Do It-ba tartozik, hogy azt választod, hogy ezen tűnődsz, mert megnézheted a 889. YouTube videót, de lehet, hogy a nap végén csak azt fogod érezni, hogy tele van a fejed mindenféle információval, de nem haladtál előre semmit. És egy másik módot szeretnék mutatni arra, hogyan teremtheted az életed, hogy milyen lenne, hogyha nem kéne sehonnan semmilyen referenciapontot venned a külvilágból ahhoz, hogy a saját életedet teremts. Mert ez még egy másik dolog, hogy és ezért érdemes a nap végén, meg akár egy választás előtt mindig magadra hallgatni, mert lehet, hogy van egy mentorod, lehet, hogy a jó barátod, akinek működik az, ahogyan bizniszt vezet, neki működik, lehet, hogy neked nem fog működni. És mondom ezt úgy, hogy egy ideje benne vagyok az üzletben, és most alapítjuk majd a Kft-t, képzeljétek el, nagyon örülök neki, és hogy nagyon érdekes ezt látni, hogy látom magam körül, vannak jó barátaim, akik sikerre vittek cégeket, de nem az ő módjukat és megközelítésüket veszem alapul a saját bizniszem építésében. Mert ami nekem működik, az nekem fog működni, ami neked működik, az neked fog működni. És csak itt hagynám emlékeztetőül ezt, hogy lehet, hogy látod a világban, hogy nagyon sok ember hogyan épít kapcsolatokat, és könnyen meg lehet az is, hogy neked ebből egyik sem fog működni, egész egyszerűen azért, mert neked az működik, ami neked működik. Hogyan lehetsz erre tudatosabb? Kérdéseket teszel fel, és töltesz magaddal időt. Illetve nekem az egyetlen modalitás, ami úgy igazán megadta ezt erre vonatkozólag, az az Access Consciousness, mert olyan kérdéseket ad, ami elvesz egy csomó illúziót tőled. Csak hát itt jön az, hogy rengeteg ember nem akarja elengedni a kis illúzióit, ők tudjátok, a Matrixban van egy olyan jelenet, amikor eszi a húst a tégla. Tehát az az ember, aki az áruló. Beszélget az ügynökkel. És van egy ilyen megfogalmazás, hogy az áldott tudatlanság. És szerintem a magyar fordítás, az angolul nem pontosan így van ez, de jól rámutat a jelenet arra, hogy mennyien választják inkább a kényelmet, mint sem a kényelmetlenséget. Mert nagyon sokszor az van, hogy nem félünk, hanem csak kényelmetlenül érezzük magunkat. Fú, hát még jó, hogy mindent elfelejtettem, mire ide felértem. Hadd meséljek erről egy nagyon picit, mert az történt, hogy tegnap este én kigondoltam azt, hogy na majd itt fölsétálunk, és megmutatom nektek a napfelkeltét, ezt a gyönyörű helyet majd mindjárt megmutatom még egyszer, és hogy milyen szuper lesz így indítani a napot. Hát kicsit később keltem, több idő volt elindulni, mire ideértem, már jött fel a nap, és a világ összes pókhálója az arcomba jött, miközben próbáltam felvenni fölfelé a nagy emelkedőn a podcast felvételt, úgyhogy elengedtem ezt. És nagyon érdekes az, hogy amikor tényleg elengedjük a ragaszkodást ahhoz is, hogy valaminek sikerülnie kell, na akkor mi jöhet létre. És ez nem egyenlő azzal, hogy szóval az van, hogy egyébként hajlandó vagyok feltenni az életemet arra, hogy valami sikerüljön, amikor tudom, hogy valami megköveteli ezt. Most megint a Matrix című film jut eszembe, amikor Neo megtudja, hogy Morpheus feláld, tehát addig küzd, annyira bízik és annyira tudja, hogy Neo képes rá, arra, hogy használja a szuper képességeit, hogy még az életét is felteszi. Na és sokszor ez az, ami kell. Hát vagyis ez most nem... Nézd meg, hogy neked még az ebbe, inkább úgy fogalmaznék, hogy
Van, amikor ez az ára annak, hogy ugorj. Ez a take the leap. Elnézést azoktól, akik nem beszélnek angolul, ez egy jó lehetőség arra, hogy elkezdjétek. Jó dolog az angolnak a tudása. Amikor ugrasz, az olyan képességeidet igényli, amelyeket kevésbé használtál. Kényelmetlen legtöbbször, de mit teremthetsz ezzel, és legfőképp a világnak, mert szerintem már nagyon jól ismered azt, ahonnan jöttél, de mi az, amit még nem ismersz, hajlandó vagy felfedezni? Apropó, képzeljétek el, hadd meséljek erről is egy picit, hogy felfedezés, barangolás, hogy lesz 2 szuper élő eseményünk, ezt így megosztom veletek, mert már csak pár hely van rá, tegnap megosztottuk, és már a helyek fele betelt, úgyhogy ha nem vagytok még feliratkozva a folyamat hírlevél listájára, hírfolyamára, akkor tegyétek meg, mert minden héten küldünk valamilyen izgalmas dolgot, és gyakorlatilag az e-mail az egyik olyan csatorna, ahol első kézből lehet értesülni például egy új élő eseményről, egy-két személyesebb sztoriról is, szóval érdemes feliratkozni, mert szuper dolgok vannak ott is, más dolgok, mint a podcast epizódban, meg az epizódokban. Egyrészt ezt a weboldalon megtaláljátok egyébként, tehát folyamat.com, igen, itt megtaláljátok, azt hiszem. Na, majd megnézem, most nagyon sok minden van, de lényeg, hogy iratkozzatok fel, nagyon jó dolgok vannak, és az e-mail feliratkozóknak küldtük ki, meg a közösségbe posztoltuk azt, hogy jön 2 tábor. És a legfőbb, így mondanám, hogy motívuma ezeknek a táboroknak az a felfedezés. Nem csak külsőleg, mert egy gyönyörű helyen leszünk Magyarországon, hanem belsőleg is, hogy hová vihet el minket a relaxáció. Ez az egyik ilyen központi elem ennek a tábornak, amiben lesznek testkezeléscserék, tanfolyamok, lesz egy olyan program is, hogy varázslás a vizen, felejthetetlen 4 nap vár ránk, 2-szer is, és szeretnék több élő eseményt, hogy találkozhassunk többször élőben, mert nagyon szeretem én is az élő eseményeket, és ezt az infót csak azért hagyom itt, mert a napokban biztosan be fog telni a tábor, de szerintem most még van pár hely, mindenképp menjetek föl az oldalra, és hogyha látjátok még az oldalt, az azt jelenti, hogy van még hely. Na, és akkor megmutatom nektek azt, ami, a nap már egész szépen van, hogy milyen gyönyörű Magyarország. Azért akárki akármit mond, szerintem egy gyönyörű országban élünk, és hogyha hajlandók vagyunk a nézőpontjainkat megváltoztatni róla, akkor egészen érdekes dolgokat vehetünk észre. Is egy dolgot hagy mutassak nektek. Remélem nem fúj nagyon a szél, és remélem ezt meg tudom nektek mutatni. Bizony! Ahogy felértem ide, képzeljétek el, az történt, hogy rengeteg béka brekegett. És emlékeztetett engem arra, amikor kisebb gyerek voltam, és mentünk a Hortobágyra horgászni, pecázni. Ez akkora buli volt, a vadonban, ilyen vadregényes tájakon mentünk át. Hát tényleg egészen elképesztő volt, és ez a kis, tórendszernek lehetne mondani? Erre emlékeztet engem. Na, legyen szuper napotok, köszönöm, hogy meghallgattátok ezt az epizódot, írjátok meg, hogy tetszett, nyugodtan kommenteljetek, és remélem, hogy találkozunk valamelyik következő programon. Sziasztok, ciao.